Üdv prepperek és lámpafanok! Ebben a videóban megint egy fejlámpát fogunk letesztelni, mégpedig a Braineye-tól. Ez egy különleges fejlámpa, de döntsétek el ti, hogy egyébként ez egy fejlámpa, egy pipalámpa, vagy éppenséggel egy rúdlámpa. Úgyhogy ez a videó erről fog szólni, leteszteljük, megnézzük, hogy mit tud. Van egy régebbi pipalámpám is, összevetjük, hogy nagyjából méretben mi a különbség. Hát van némi, aztán fényerőben is, mert ennek ez a maximális fényere, ami a holdfényt, nagyjából a holdfényt képes imitálni, de ezzel is lehet morzézni, úgyhogy na gyertek, ebben a videóban erről lesz szó, tartsatok velem! A Braineye HL18-as fejlámpánk egy ilyen viszonylag nagyobb méretű dobozba van csomagolva, ugyebár pont azért, mert nem csak egy egyszerű rúdlámpa, vagy egy pipalámpa, vagy nem is tudom, hogy beszéljek erről a lámpáról, hiszen ő egy univerzális eszköz, mert mint látjátok, már mindjárt rá van szerelve ez a speciális fejlámpa tartozék, ami a homlokra rá tud ülni, és ugye be lehet pozícionálni. Na de nézzük meg először, hogy miket tartalmaz még a dobozunk. Ide van elrejtve a fejpánt, kapunk egy USB-A, illetve egy ilyen speciális mágnes csatlakozós töltőfejet. Ezt majd leteszteljük, hogy működik. Kapunk 2 darab tömítőgyűrűt, kis marketing dolgokat, garanciapapírt, és nagyjából ennyit. Fejlámpa tartóból így ki is lehet pattintani. Szereljük is föl a fejpántunkat. Különben ilyen perforált gumis fejpánt. Ugye szimpla, tehát nincsen fejközépen áthúzódó heveder, pedig lehet, hogy nem ártott volna az sem, majd meglátjuk, hogy mennyire lesz kényelmes. Most először is akkor szereljük föl a lámparögzítést. Itt ki van vágva egy ilyen kis rész, és könnyedén át tudjuk benne húzni. És már is rajta van. És hát a lámpát ugye van nekünk egy ilyen övklipsz, az övklipszünk az ott szépen belül el tud bújni, és ezzel a övklipsszel a hátuljára így szépen belepattintolódik. 20 fokonként lehet állítani a dölésszöget, de nézzük magát a lámpatestet. Szerintem egy nagyon igényes, nagyon szép kivitel. Ugye az ismert rendkívül erős repülés technológiában is használatos alumínium ötvözetből gyártják a lámpatestet. Kapott egy 2 irányból akasztható övklipszet. Ugye itt látjuk, hogy hátul nincsen semmi lehetőség arra, hogy ilyen rohamszíjat fel tudjunk rá fűzni, és az nem is tartozik a csomagunknak. Viszont itt az övklipszben ott van egy ilyen kis kidudorodás, és oda például bele lehet rögzíteni egy rohamszíjat. Itt fent helyezkedik el a bekapcsoló gombunk, egy kis kékre eloxált kis gyűrűben. Ugye ott lehet látni a hajító mechanikát, hogy megfelelően el van látva a szilikonzsírra, hogy súrlódás ne koptassa ki a mechanikát. Egyébként rendkívül szilárd, tehát semmi kotyogása nincsen, és nagyon szépen még hallani is lehet, hogy hogyan tudjuk állítani a szögekbe a lámpát. Ezen az oldalt kapta meg a töltőajzatot,
töltőcsatlakozóját, ami speciális, a Brainite-nál szabványos töltőcsatlakozó, tehát más eszközökhöz is lehet használni ezt a töltőfejet. Aztán itt kapunk egy szép kontúros Brainite logót, kapunk egy kékre eloxált kis koronát ide, hát ütőkoronának nem éppen megfelelő, de védi a lencsénket, hiszen beljebb van süllyesztve. Nem látom, hogy tükröződésmentes lenne a lencse, de én úgy gondolom, hogy mindenképpen edzett üveg, és ahogy látom, kellően vastag ahhoz, hogy ne törjön könnyen. Belül egy hagyományos reflektortükröt kapunk, sima reflektortükröt, és ott ül az alján az SFT 40-es ledünk. Ami még különleges ebben a Brainite lámpába, hogy a farokvég része az mágneses, így aztán például ez a törhöz is könnyedén hozzá tudjuk rögzíteni, és hát a saját súlyát képes megtartani, és így bepozícionálva igazából bárhol nagyon jól tudjuk használni. Nézzük meg, hogy milyen akkumulátort találunk benne. Leszedjük ezt a mágneses farokvéget, és itt található benne egy 18650-es 3100 mAh-órás Brainite márkajelzésű akkumulátorcella. Nagyon passzentosan illeszkedik. Itt van ugye az a gyűrű, amit adnak pótlásként, hogyha elkopna, de ha kellőképpen gondoskodunk róla és szilikonzsírozzuk, vagy kevésszer tekerjük ki, akkor nyilván sokkal nagyobb élettartalmat érünk el. Nézzük meg a töltési képességeit. Ez az Alpovers PB100-as powerbankját elővesszük, kitekerjük itt ezt a mágneses kábellel, csatlakozik ugye a töltőfejünk. Ilyenkor, mikor veszi föl a töltést, akkor megjelenik a töltés visszajelzés, és jelenleg 5,1 volt, 1 amperrel tölti az eszközünket. Nos, nézzük meg, hogy hogyan tudjuk belehelyezni magába ebbe a fejlámpa hevederbe. Nagyon jól belepasszentolódik, és ugye így tudjuk állítani a dőlésszöget. A töltés visszajelzés nem a gomb alá került, hanem a gomb túloldalára, ami viszont folyamatosan világít, és ez abból a szempontból jó, hogy könnyen kapunk használat közben is visszajelzést a fejlámpánknak a töltöttségi szintjéről. Úgyhogy ezt én szeretem, mikor folyamatosan világít, hiszen ennek a LED-nek nincsen jelentős fogyasztása, viszont jó, hogyha menet közben nem kell a fényünket kibekapcsolgatni, és mégis látjuk azt, hogy milyen töltöttségen vagyunk. Na de nézzük meg a fényfokozatokat. Ugye kikapcsolt állapotban hosszan megnyomva a holdfény fokozatra tudjuk kapcsolni az eszközt. Ha bekapcsolt állapotban nyomva tartjuk, akkor a következő fokozatra, aztán még egy fokozatra, még nagyobb fokozatra, és jelenleg a turbo fokozatra kapcsoljuk az eszközt. Kikapcsolt állapotban dupla kattintással pedig a turbofény jön, tripla kattintással pedig a stroboszkóp, és ha még egyszer megnyomjuk a triplát, akkor pedig az SOS fényjeleket kapjuk a lámpából. Érdekességképp mutatok egy másik pipalámpát, amit még az amerikai hadsereg használt a vietnámi háborúban.
Ezt egyébként majd kicsit jobban részletesen is be fogom mutatni egy következő videóban. Hát ebbe ugye még manuálisan kellett nyomni a SOS jelzést. Ez nem egy mai darab, de különleges, úgyhogy mindenképpen lesz erről is majd egy teljes videó. De nézzük meg, hogy hova fejlődtek a pipalámpák. És hát az üzemidők is. Ja, meg hát a fényerő, tehát ennek az a picike kis fényereje van, ez meg most jelenleg a 1-es fokozat. Tehát na, de nézzük meg, hogy milyen a kilépő fénye a lámpánknak. Most félrepakolunk egy kicsit. Hát 90 foknak mondható. Körülbelül 90 fokos. Hát, hogy van egy nagyon halvány kilépő fénye is, tehát hogyha mondjuk nagyon igazságosak akarunk lenni, akkor inkább 100 fok. Ugye látható, hogy van egy... A lámpánknak ez a belső hotspot fénye, ez 308 méterre képes elvilágítani, 1600 lumen egyébként maga az eszközből kilépő fény, mindez pedig 23.750 kandellával. Hát azt kell mondanom, hogy tud ez a kicsike kis lámpa. Sajnos nem IP68-as, tehát viszonylag vigyázni kell, bár kibírja a 1,5 méteres esést, de ugye a mechanika az könnyen elkoszolódik, és hogyha mondjuk beleejted egy sáros helyre, akkor hát elég nehéz innen kitisztítani, tehát nem javaslom olyan igazán komolyabb igénybevételnek, ahol egyébként koszolódhat a lámpánk. 150 lumenes fényerővel különben 8,5 óráig képes üzemelni, ami egész jónak mondható. Na most pedig jöjjön a hőteszt, nézzük meg, hogy mennyire melegszik maga a készülék. A 4 perces teszt alatt maga az SFT 40-es LED egyébként nem hajlamos a nagyon nagy melegedésre, viszont hogy nem tökéletes a hőelvezetés, hiszen nagyon le van szűkítve ugye ebbe a kis pipafej részbe, nem tud átmenni itt a vastagabb alumínium részekhez a hő, ezáltal ugye kevésbé jó a hőelvezetése, de azért nem vészes, 4 perc alatt turbófényen 40 és 50 Celsius fok közé melegedett a reflektor fejrésze. Szerintem ez teljesen jó. Most pedig nézzük meg, hogy hány gram a teljes fejlámpa. Ehhez visszarakjuk. Így. Tehát akkumulátorral együtt. ...173 g. Ez még az a eset, ami még kényelmesen viselhető fejen. Most pedig nézzük meg, hogy valóban mennyire kényelmes viselni, és milyen fényereje van a sötétben. Most itt vagyunk innen a naplástónál az erdőbe, fölmegyünk ide a kilátóba, és ide kihoztam a kis Bright pipalámpámat, amit most megnézzük, hogy mennyire hasznos ez a fény, amit fejlámpaként tud nekünk mutatni. Hát ugye mindjárt látható, hogy ő neki van egy nagyon erős középfénye, ezért viszonylag lefelé kell állítani. Hát a távolság az megvan, tehát azt kell mondjam, hogy szépen hozza itt a távolságot. Ez nekünk itt az 1-es fokozat. Hát hogyha használható szemmagasságba világítunk vele, akkor azt kell mondjam, hogy nem csak kilépő fénye van, látjátok, egész sötét itt a lábam előtt. Ha viszont nagyon előre állítom, akkor viszont van egy nagyon erős hotspotom, használható fejlámpának, de nem annyira kellemes, illetve nagyon zavaró, hogy itt előttem megy el egy fénysugár. És akkor hát nézzük meg, hogy egyébként milyen fokozatai vannak. 2-es fokozat, 3-as fokozat,
4-es fokozat. Azt kell mondjam, hogy egyébként nagyon szépen világít távolba, de van itt egy kilátó, oda fölmegyünk, megnézzük. Ugye jelenleg ez most az 1-es fényünk, 2-es, 3-as, 4-es. Ez a maximális fényerő. Megérkeztünk a kilátóhoz, meg is világítjuk. Itt vagyunk a kilátónál, pont a fa takarja, van egy ilyen kis tűzrakóhely. És hát ott van maga a kilátó. Na, oda megyünk föl. Itt vagyunk fönn a kilátón a Brainite lámpánkkal. Nagyon megérte följönni, egész Budapestet belátni, és itt a háttérben pedig ott van a naplástó. És akkor nézzük meg, hogy a Brainite lámpánk milyen távolra képes elvilágítani. Hát ugye 1-es fokozatban igazából jelentős fényerőt nem mutat, de ahogy növekszik a fényerő, vele együtt úgy növekszik a távolság is. Ugye ott van a tó. Azért szép messzire elvilágít. Ez a turbófény. Van fényerő. Nos, srácok, láttátok, jó volt a fénye, bár azt kell mondjam, hogy fejlámpának nem éppen ideális. Igazából ez csak egy ilyen szükség adta, hiszen azért a súlya igen jelentős, és maga ahhoz, hogy ne mozduljon el, stabilan legyen a fejünkön, ahhoz viszonylag szorosra meg kell húzni a gumipántot, így nem annyira kényelmes viselet. Azt kell mondjam, a kilépő fényese teljesen győzött meg fejlámpaként, de én szerintem ez inkább arról szól, hogy egy univerzális eszköz kapjunk, tehát legyen egy jó rúdlámpánk, ami távolsági fényt is jól vet, illetve legyen egy fölakasztható pipalámpánk, illetve szükség helyzetben pedig tudjuk fejlámpaként is használni. Én azt gondolom, hogy a fő funkciója nem a fejlámpa funkció, többek között azért sem, mert nincs benne piros fény, és én úgy gondolom, hogy egy fejlámpának minimum kell tudnia a piros fénnyel operálnia, illetve ez a 100 fokos fénykilépési szög sem túl meggyőző ahhoz, hogy biztonsággal tudjak a lábam elé lépni. Nyilván ugye le tudjuk állítani, hogy a lábunk elé világítson, tehát én azt gondolom, hogy ez továbbra is inkább egy ilyen kompromisszumos megoldás, hogy ezt fejlámpának használjuk. De egyébként egy klassz kis lámpa. A töltési opciója számomra nem éppen ideális, tehát prepper szempontokból nem túl előnyös, hogy egy speciális töltőcsatlakozóval tudjuk csak tölteni, de nyilván, ha 18650-es cellák vannak föltöltve, akkor egy mozdulattal ki tudjuk cserélni, és akkor pedig ilyen töltő hubba tudjuk tölteni a cellákat. Úgyhogy végeredményben ezzel azért úgy meg lehet alkudni. Az viszont elmondható a lámpáról, hogy nagyon jó összeszerelés, minőségi anyagokból és jó fényerővel, tehát amit leírtak papíron, azt valóban hozza a lámpa, és hát egy szép kis eszközről van szó. A lámpa elérési linkjét be fogom rakni a videó leírásába, úgyhogy nézzétek meg. Köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor egy lájkkal kérlek támogassátok a csatornámat, ha nem vagy még feliratkozva, akkor iratkozz föl, és mindenkinek erőt, reménységet kívánok, a viszontlátásra, sziasztok!